Sziasztok srácok! Ez itt az utolsó videó. Na, azért ne ijedjetek meg annyira, arról van szó, hogy valóban tényleg ez itt az utolsó videó, de ahogy mondtam is, utolsó videó, nem pedig utolsó élőadás. Arra gondoltam, és ez lesz itt a legjobb megoldás, amit kiötöltem magamba itt az elmúlt pár napban, tanácsok után is, meg minden, hogy létrehozok egy külön csatornát, ami egyébként már el is készült Stankovics Imre néven, hiszen ez az én eredeti becsületes nevem, ahol lesznek a vlogok, a vicces videók, a nem tudom én milyen videók, meg az amolyan videók is, meg a minden ami videó, és nem játék. Úgyhogy ez a csatorna csak is videókat fog tartalmazni, vlogokat, akár heti vlogot is, meg minden ilyesmit, hiszen most készülök az EFOT Fesztiválra, onnan biztos, hogy jön nagyon sok vlog. Már most fönt van egy velencei vlog, srácok, a Red Bull részes vlog az áttöltésre kerül oda, tehát azt pénteken ott is meg lehet nézni, aki itt nem látta volna, meg hasonló dolgok, ja, és nagyon sok videóssal szeretnék majd ott közös videót csinálni. Első áldozatom nem más lesz, mint Szabó Kristóf, remélem, hogy jó páran ismeritek, hiszen tök jó videókat csinál, nemrég ismerkedtünk meg egy buliban, úgyhogy azonnal le is beszéltük, hogy akkor egy közös videóra összeállunk kedves Kristóf barátommal, úgyhogy majd azt is ott tudjátok megtekinteni a másik csatornán, úgyhogy majd tessék kattintgatni, feliratkozni, aki úgy gondolja, hogy továbbra is szeretne engem videókban is követni, és nem csak az élőadásokban. Természetesen élőadások továbbra is lesznek, kicsit ritkábban, hiszen itt a nyár, itt van az EFOT például, akkor biztos, hogy nem lesz élőadás. Itt vannak a különböző videózási dolgaim, hiszen most már szeretnék ilyen komplett megkreált videókat is csinálni akár, amik nagyon viccesek vagy hasonlóak. Másfelől pedig ott lesznek a vlogok. A srácok, ha úgy gondoljátok, hogy tényleg szeretnétek nézni tőlem továbbra is videókat, vlogokat, meg ilyeneket, akkor a leírásba leteszem a linket az új csatornáról, valamint a videó végén ott a feliratkozás gombnál az új csatornának a linkjét fogom betenni, és oda tudtok majd feliratkozni. Egyébként az új csatornán hétfőn, szerdán és szombaton lesznek videók délután 2 órakor. Nem tudom, hogy fogok ennyi videót legyártani, de lesz. Ennyi lettem volna ezzel a rövid kis vloggal. Remélem sok mindenkinek felkeltettem az érdeklődését ezzel az újfajta tartalomgyártással, amiben szeretnék belevágni és szeretnék belekezdeni. Remélem ott is támogatni fogtok engem, és minél többőtökkel tudunk majd együtt szórakozni és együtt röhögni a videókon, amiket majd nektek csinálok. Úgyhogy, ha gondolod, akkor még egyszer mondom, hogy leírásban, valamint videó végén fel tudsz iratkozni az új csatornára, és remélem majd találkozunk ott is, meg itt is. Na, sziasztok!